Elsősorban is minden egyes anyának kellemes anyáknapját kívánok. Nekem is egy anyás versem van, azt választottam. Sinka Istvánnak anyám balettet táncol című versen. Egyszer volt szép az anyám tánca, mikor kendőjét gyepre hányta. A kórhány vizénél puszta pándor, s bokázó lába pásztor tűznél. Öles apám örömére szállt, mint illat a virág. De gyönyörű lábán így figurált, evedő táncába ő sem jött. Csak mutatta ringó mozdulatta halálba járó őseit. Mert ugyanaz sírt fel a flótán, hogy meghaltak azok ima nélkül nagy szakállal akasztófán. S hajnaltájon lengőztélbe, hogy fény nyillott két nyár szemében, elébe raktak 10 szál gyertyát, 6 másikat meg karikába, köztük anyám ott sokáltott. Kis csizmája lábot vert át, az ősi ritmus pásztorok fütyülték, kettő-kettő felállott szélül, jelezve, hogy a csúfolt ős szép feje most halálba révül. S a holtak szemét, ahogy lezárják ezt a sirató örökbúcsút, a nyárfák alatt már öten élták. Akkor, meg mikor sírt nyitnak, középjük lendült 6. apám is. Kinek lépteit úgy mérte az 5 táncoló, mint ki utolsó fordulattal az egész műbe értelmet vitt. Mire a gyertyák korig égtek, még anyám eljárta a végét. Egy szám virág körül koszorút táncolt. A juhászok meg már csak nézték, hogy az égen hol ballag át, s csodálja, nagy fehér szemmel, anyám lábán a ballagát. Köszönjük szépen, gyönyörű volt. Várjuk.